Ernő bácsi vagyok, Szendrai Magó Ervin. Én Kassa Krisztina. Én Árpád bácsi vagyok. Van egy hegedűm. A hegedűnek van egy varázspálcája. Ebbe szokták belevarázsolni a hangot a hegedűbe. Varázsoljuk egy kis hangot bele? Zavaró egyébként. De megmutatom, hogy varázsolnak fel a hangot, jó? Így szoktak varázsolni bele a hangot. Tehát mi vagyunk most huszár öltözetben, látjátok? És a népfölkelő, aki jobbágy paraszti sorban érkezett, bébatyában, csizmában. Én vagyok a Feri bácsi, nekem is van egy ilyen varázsolós hangszer. És akkor azt kívánjuk, hogy ti pedig, majd szintén a végén alakítotok velünk egy katonazenekart, ütő hangszerekkel. De ti lesztek a zenekar mellett, most főleg az énekkart, és aztán a végén megalakítjuk a zenekart, énekar után melyik kart? A tánckal. Na, akkor figyelem. Elénekeljük Tócse Lászlónak a szerzeményét, amit kinek a versére írt, ismeri mindenki. Láttátok vasárnap a televízióban, vagy a Nemzeti Múzeumnál a műsort? Énekelték a énekeset, táncolták a táncosok, és elénekelték Petőfi Sándor híres dalát, a Nemzeti Dal. Először most azért szavaljuk el az első verszakot, mindenki álljon föl! Tehát elmondjuk a költő nevét, vers címét és első verszak. Tehát Petőfi Sándor. Petőfi Sándor, nemzeti dal!
két ujjunkat, tegyük színünkre bal kezünket. Ég felé mutatva, a Jóisten térve mondjuk azt, hogy a rabok, hogy esküszünk. Yeah.
megkérdezem, hogy ki tudja, hogyan közlekedtek annak idején a magyar és az európai katonák? Na? Lovon. Lováltam, akinek nem jutott ló? Gyalogosan. Bemutatjuk azt a példát, hogy mi volt a katonának a fegyver. Volt neki egy puskája, ugye? És azt általában így fölport a vállán. Volt neki pisztolya. Az a lő. Volt neki a hüvelyében, hogy volt egy hüvely, karhüvely vagy szabja. Az a harcolt, és ki lehetett még a kezében sok katonák volt fokosa, olyan, mint a Balaton, ugye? Fokossal csapott oda az ellenség, vagy pedig volt húzogány. Na most akkor, oda csapjuk az ellenségnek egyet, gondoltam, hogy a lányokkal együtt, ők is beállnak most kis huszárra. Rolgoljunk a csatamezőre, álljátok föl! Figyelj! A rovat, mivel irányítjuk? Kantásszára, bal, jobbra, végén, mikor meghúzzuk a kantát, hátra húzzuk, a ló mit csinál? Megáll, és akkor fölágaskodik, és nagyon gyerik. Na, egy nagy gyerítés kérek majd a dal végén, az ellenséget. A nagy ló gyerítéssel elhúzzuk az ország. Azt énekeljük, hogy Haripán csoda szép fejtó. Haripán csoda szép. Nézzétek a
cidára egy népi hangszer, ez is kúros hangszer. Ezzel bemutatjuk ezt a dalt, akkor ezt a négy sort tanuljuk meg énekelni, harangoznak a falonyba, megy a buszára a templomba.
szegény elbúcsúzik a bátkájától, megfogja még a kezét, egymást megfúzzíják így. Na jó, ugye mert a lány elbúcsúzik a bátkától, hogyan búcsúzik el a lány? Csönd! Még ez! Fogja meg minden lány a zsebkendőjét, és integet a fiúnak, hogy minden fiú egyszerre lép egy, kettő, jó. Azt a százat vigyázz! Százat vigyázz, magyar! Százat vigyázz! Hát nem volt jó, végez! Húzd ki magad! Mondja! Százat vigyázz! Tiszteleg! Tiszteleg! Lépés utána indulj! Lépés utána indulj! Rajta! Egy! Utálom előre, mondjuk! Hajrá! Huszárok!